Nagyon sok szeretettel köszöntelek. Idén karácsonykor egy valódi tündérmesével szeretnék neked, és mindenkinek, aki számodra kedves, meghitt, boldog ünnepeket kívánni. Cathy Summer vagyok, író és személyiségfejlesztő tréner. A ma esti mese pedig az Erőleves a léleknek című sorozat 5. kötetéből származik. Címe Tündérmese. 6 óra volt, és annyira kifáradtam a karácsonyi vásáron, ahogyan ez egy jó tündérhez illik karácsony este. Tényleg tündér voltam, és tényleg karácsony este volt. 1995. decemberében, 16 évesen 2 állásban is dolgoztam, hogy segítsek a szüleimnek kifizetni a tanítatásomat, és hogy egy kis különpénzt gyűjtsek a nyaraláshoz. Az egyik állásomban a Mikulás számára készítettem gyermekfotókat, mint tündérke. Előző nap 12 órát dolgoztam összesen a 2 munkahelyemen, és 24-én olyan sok volt a munka, hogy egy kávészünet erejéig sem mozdulhattam el a Mikulás mellől. De már csak percek voltak hátra. Tudtam, hogy mindjárt vége. Egy pillantást vetettem Shelleyre, a főnökünkre, és ő bátorítóan visszamosolygott rám. Neki köszönhetem, hogy végig kibírtam. Az idény felénél vett át a főnökséget, és egészen más volt, mint az elődje. A stressz elmúlt, és egyszerűen kihívásnak éreztem a munkát. Nem kiabált az alkalmazottakkal, inkább biztatott és támogatott. Elérte, hogy összetartsunk és együttműködjünk egymással. Amikor az őrület a tetőfokára hágott, akkor is volt számunkra egy-egy kedves mosolya és biztató szava. Az ő vezetése alatt mi adtuk el a legtöbb fényképet a kaliforniai vásáron. Tudtam, hogy nehéz időket él át, mert nemrégiben volt egy elvetélt terhessége. Reménykedtem benne, hogy tudja, milyen remek főnök, és mennyire szeretik az alkalmazottai, sőt, a kisgyerekek is, akik fényképezkedni jönnek hozzánk. 7-ig tartott nyitva a bódénk. 6-kor apadni kezdett a forgalom, és végre lett egy kis időm. Nem volt sok pénzem, de akartam venni Shelleynek valami apró ajándékot, hogy tudja, mennyire becsüljük őt. Éppen záráskor értem az illatszerbolthoz. Sajnálom, zárva vagyunk, csattant fel az alkalmazott, aki ugyanolyan kimerültnek látszott, mint jó magam, és a hangjából egy cseppet sem érződött a sajnálat. Körülnéztem, és szomorúan vettem tudomásul, hogy a környéken az összes bolt bezárt. Annyira fáradt voltam, hogy addig észre se vettem. Ezt aztán alaposan elpuskáztam, egész nap meg se álltam, és egy perccel lekéstem az ajándékvásárlásról. Amint visszafelé tartottam a Mikulás bódéhoz, megláttam egy nyitva tartó áruházat. Féltem, hogy bármelyik pillanatban bezárhatnak, ezért sietve kerestem meg az ajándékrészleget. Ahogy végig szágódottam az áruházon, egyszerűen úgy éreztem, nagy feltűnést keltek. Az összes többi vásárló olyan jól öltözöttnek, tehetősnek látszott. Én pedig csak egy szakadt tinédzser voltam, tündérjelmezben. Hogy is gondolhattam, hogy egy ilyen flancos áruházban bármit is találhatok $15 alatt. Azért öntudatosan haladtam az ajándékosztály felé. Az eladó személyzet egyik tagja, aki úgy nézett ki, mintha éppen egy divatbemutató kifutójáról lépett volna elém, megszólított, hogy mit segíthet. Az arra járók mind felénk fordultak. Köszönöm, nem tud segíteni, feleltem alig hallhatóan. A szememben nézett és elmosolyodott. De igen, szeretnék segíteni. Megmondtam neki, kinek szeretnék ajándékot venni és miért. Azután félénken bevallottam, hogy csupán $15 van erre a célra. Olyan kedvesen nézett rám, mintha legalábbis $1500 akartam volna elkölteni az üzletben. Eddigre az osztály kiürült, ő pedig figyelmesen körbejárt, és kiválasztott egy kis kosárra való apróságot. Összesen $14.09 került. Az áruház zárt. Amikor beütötte a pénztárgépbe az árut, leoltották a villanyokat. Arra gondoltam, ha haza tudnék menni, szépen becsomagolhatnám, de erre már nincs idő. Az eladónő, mintha olvasott volna a gondolataimban, megkérdezte. Becsomagoljam? Igen, kérem, mondtam. Eddigre az áruház bezárt. A hangos bemondón egy hang megkérdezte, tartózkodnak-e még vásárlók az épületben. Tudtam, hogy az én eladónőm ugyanúgy szeretne már hazaindulni karácsony este, mint mindenki más, és szegény ott állt egy gyerek és a nyavajás ajándéka miatt. Mégis bement a hátsó helyiségbe, és amikor visszatért, olyan gyönyörű kosarat hozott magával, amilyet még soha életemben nem láttam.
Ezüst és aranypapírokba volt csomagolva. Úgy nézett ki, mintha legalábbis $50 költöttem volna rá. Nem hittem a szememnek. Rettenetesen boldog voltam. Amikor megköszöntem neki, azt mondta: ti, tündérek, olyan sok embernek adtok örömet odakinn a vásárban. Én is akartam neked egy kis örömet szerezni. Boldog karácsony, Sally, mondtam a bódéba visszatérve. A főnökömnek a lélegzete is elállt, amikor meglátta az ajándékát. Úgy meghatódott, hogy örömkönnyek potyogtak a szeméből. Reméltem, hogy ez megadta a karácsony kellemes alaphangulatát. Az ünnepek alatt sokszor eszembe jutott annak az eladónőnek a kedvessége és igyekezete, és hogy milyen nagy örömet szerzett nekem meg a főnökömnek. Úgy gondoltam, a minimum, amit megtehetek, hogy egy levélben megírom ezt az áruháznak. Nagyjából egy héttel később választ is kaptam, melyben az áruház megköszönte, hogy írtam nekik. Azt hittem, az ügy ezzel le is van zárva. Egészen január közepéig. Ekkor ugyanis Stephanie, az eladónő, felhívott telefonon. Meghívott ebédelni. Engem, a $15 16 éves vásárlót. Amikor találkoztunk, megölelt. Ajándékot adott nekem, és elmesélte a következő történetet. Egy nemrégiben tartott közgyűlésen meglátta a nevét a legjobb dolgozó címre jelöltek listáján. Zavarba jött, és nagyon izgatott volt, mert korábban még sosem jelölték. Azután bejelentették, hogy ő lett a győztes, a legjobb dolgozó. Amikor kiment, hogy átvegye a jutalmat, az igazgató hangosan felolvasta a levelemet. Mindenki megölelte Stephanie-t, és nagy tapsot kapott. A győzelem azt jelentette, hogy a fényképét kiteszik az áruház haljában. Új névegykártyát kap, melyen szerepel, hogy ő az áruház legjobb dolgozója. Kap egy 14 karátos aranykitűzőt és $100 pénzjutalmat. Ezen kívül pedig ő képviselheti az osztályát a megyei közgyűlésen. A megyei közgyűlésen újra felolvasták a levelemet, és mindenki állva ünnepelte Stephanie-t. Azt szeretnénk, ha minden dolgozónk ilyen lenne, mondta az igazgató, aki felolvasta a levelet. Találkozhatott a 3 Nordstrom fivérrel, az áruház tulajdonosaival, akik lelkesen dicsérték őt. Egy kicsit már rám is átragadt túláradó öröme, amikor megragadta a kezemet, és azt mondta: de nem ez a legjobb az egészben, Tyree. Az áruházi közgyűlésről hazavittem a legjobb dolgozó címre jelöltek listájának egy példányát. Mögé tettem a leveledet, és a $100 csekket, amit nyertem. Az egész paksamétát odaadtam az édesapámnak. Miután végigolvasta a listát, megkérdezte: mikor derül ki, hogy ki nyert? Én nyertem, apa, mondtam. A szemembe nézett, és azt mondta: Stephanie, nagyon büszke vagyok rád. Majd halkan hozzátette: apám még soha nem mondta azelőtt, hogy büszke rám. Azt hiszem, sosem fogom elfelejteni azt a pillanatot. Akkor döbbentem rá, milyen nagyszerű ajándék lehet az elismerés. Az elismerés, melyet Shelley kapott az alkalmazottaitól, egy láncreakciót indított be. Stephanie csodálatos kosara, az én levelem, a Nordstrom áruház jutalma, mely legalább 3 életet változtatott meg. Bár egész életemben ezt hallottam, mégis azon a karácsonyon értettem meg igazán, amikor tündér voltam, és kispénzű tinédzser, hogy a legnagyobb változásokat apró dolgok indítják el. Azt kívánom, a te életedben is történjenek ilyen apró dolgok, melyek óriási változásokat indítanak el. Mahatma Gandhi szavaival búcsúzom. Légy te a változás, amit a világban látni szeretnél. Boldog karácsonyt!